de hiába akarnak belőle vásárolni, nem eladó. Éppen azért ilyen értékes, mert nem eladó. Nem eladó se Brüsszelnek, se Washingtonnak, se Soros Györgynek. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Európai választás előtt még sohasem gyűltünk össze ilyen óriási tömegben. Ha csak ráfújnánk az ellenfeleinkre, Brüsszelig repülnének. De nem tesszük, mert Brüsszelben van már épp elég háborúpárti politikus. Barátaim, Európa ma háborúba készül. Naponta jelentik be a pokolba vezető út újabb szakaszának átadását. Naponta öntik ránk, hogy euró 100 milliárdok Ukrajnának, nukleáris fegyverek telepítése Európa közepére, fiaink besorozása egy idegen hadseregbe, ukrajnai NATO misszió, európai katonai egységek Ukrajnába. Barátaim, úgy látszik, a háborúpárti vonaton nincsen fék, és megőrült a masinista. Nem kevesebbre vállalkozunk az európai választáson, mint hogy ezt a szerelvényt megállítsuk. Meg kell húzni a vészféket, hogy legalább aki akar, leszállhasson és kimaradjon a háborúból.